Az onkológia az orvostudománynak egyik legdinamikusabban fejlődő ága. Az elmúlt 20 évben szinte teljesen átalakult a terápiás paletta. A kemoterápiától a célzott daganatgátló kezeléseken át eljutottunk az immunonkológiáig. Ennek részeként az immunrendszer aktivitását fokozzák, hogy önmaga pusztítsa el a daganatos sejteket. Egészen más a hatásprofilja, egészen más a mellékhatásprofilja is ezeknek a szereknek. Sokkal kedvezőbbek ezek, és jobb eredmények érhetők el. Sokkal inkább még egy áttétes, daganatos beteg is krónikussá tehető. Ugyanúgy, mint egy magas vérnyomás, ugyanúgy, mint egy cukorbetegség. Ilyen immunonkológiai és célzott daganatgátló kezeléseken elérhető az, hogy megállítsuk a daganatnak a növekedését, a progresszióját. A Királynői Klubban nem először tartanak előadást ebben a témában. Tavaly a mellrákról és ennek kapcsán a rendszeres szűrővizsgálatok fontosságáról volt szó. Tájékoztatást szeretnénk önöknek nyújtani. A testi és lelki egészséget középpontba állító programsorozat a jövőben is érdekes témákkal várja az érdeklődőket. A mai előadás egy nagyon komoly témát érint, és ezért mindenféleképpen úgy gondoltam, hogy a februári előadást az tényleg egy kicsit kötetlenebbre, razzábbra szeretnénk venni. Olyan nőket hívtam meg, akik világutazók. Tehát ők fognak előadást tartani, úgymond élménybeszámolót, hogy ők, mint hölgyek, hogy mertek útra indulni, akár Kolumbiába, akár Guatemalába. Az idei évad vendégei közt a tervek szerint bőrgyógyász és olimpikon is lesz majd. Dr. Márk Károly előadását a Kanizsa TV felvette, terveink szerint jövő héten láthatják.